Gyerekek, ő itt Feres Dániel, az új osztálytársatok. Nógrád megyéből érkezett hozzánk. Fogadjátok szeretettel. Sziasztok, anyukám sütött egy kis pampuskát. Remélem szeretitek, van csokoláda is és lekváros is. Inkább húzzál vissza tehenet fejni, parasz gyerek! Amúgy is kéne tej a macsa lettémbe. Utálom ezt a várost. Koszos. Büdös. A lépcsők mozognak. A vonatok az út közepén közlekednek. Az étel íztelen. Elegem van. Most már költözzünk haza. Fiam, most már ez az otthonod. Dániel, nem kell itt nagy magyarkodni. De Pászius 15-e van. Jöve Jézus, légy vendégünk. Hagyd meg, amit adtál nékünk. Hé, Dániel, nem kell mindenkire ráerőltetni a vallási nézeteidet, paraszt. Basszus, melyik a fiú WC? Ahó, hol van? Milyen fiú WC? Ez már nem a középkor. Jó, hogy nem a pocsettós keresünk. Mi van, Dániel? Te rasszista is vagy? Ezt a csávót rég cancelezték. Fehér volt, ezt cigánynak hívják? Cigány? Az a neve? Mi van, Sisapista? Táncolgatnál? A Hüvösvölgyi Táncmarketten igazi táncosokat keresnek. Nem csizmás kandúrokat. Apám elég jó néptáncos volt. Ki tudja, lehet, hogy én is örököltem valamit. Ez nem a Nógrád megyei falunap. Itt nem kújjongatni kell. Hagyjál már békén, törődj a magad dolgával! A táncverseny az én dolgom. Tavaly is én nyertem a bajnokságot. Le kell győznöm Jánit. Erről a Lőrinc Janiról csak rosszat hallottam. Biztos, hogy vele akarsz kezdeni? Biztos. De meg kell tanulnom hozzá úgy táncolni, mint apa. Nem. Apádat már elvesztettem a tánc miatt. Téged nem akarlak elveszteni. De hát pokollá teszik az életemet. Kicsúfolnak. És még a pampuskádat is kidobták a kukába. Ha komolyan gondolod, a legjobbtól kell tanulnod, akitől apád is tanult. Nem, csak a GPS meghűlt a telefonomon. GPS? Tudta, hogy ezek kémkednek maga után? Az a helyzet, hogy keresek valakit, egy nagy néptáncos mestert. A tánc senkit se tesz nagyjá. De tudom, kire gondol. Jöjjön, megmutatom, merre kell menni. Lesz valakik még a mester? Dehogy. Csak jöjjön erre. Meg is érkeztünk. Viccel? Ez egy sátor. Itt aztán biztos nem lakik senki, pláne nem nagy néptáncos mester. Maga vén bolond. Ezért pázároltam el az egész napom. Készen állsz, Dániel? Ahhoz, hogy legyőzzed a Janit, az erőlléteden kell javítani. Lehet, hogy előnyére válik a nyugati tőkéje, meg ez a sok kütyű, de a mi oldalunk ott a leleményesség és a virtus. Tatra magyar, híja haza, itt az idő most vagy soha.
rabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés, válasszatok! Fényesebb a láncnál a kard, jobban ékesíti a kard, és mi mégis láncot hordunk, ide veled régi kardunk. A gyarog istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Felejtsd el a fitness étrendet. Őseink szalonnán éltek. A magyar nép megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez. Mit rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot. A gyarog istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Gyered, fordul, a magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Ellenfeled nem riad vissza semmitől sem. Hormoninjekcióval teszik még hajlékonyabbá, amit egy belga óvoda raktárából loptak el. De nekem is van valami, amivel hajlékonyabbá tudlak tenni. Hey, csapos, adj egy paleszt. Kit látnak szemeim? Neked nem valamelyik disznótorban kéne kerítés szaggatót iszogatnod? Paraszt gyerek. Jani, hagyj már békén. Adjak már egy pálinkát itt nyugtomba, nem az iskolába vagyunk. Ne felesselj, paraszt gyerek! Takarodj a táncparketről, vagy szétalázzad! Hiszed ezzel nyertél, Veres? A bajnokságon találkozunk, és ott nem ihatsz pálinkát, ugyanis a verseny előtt tilos az alkoholfogyasztás. Báj van, mester. A versenyen szondázni fognak. A pálinka ereje nem lesz velem. Elvehetik a magyaroktól a kalapjukat, a kokárdájukat, és elvehetik a pálinkájukat. De a magyarok ereje nem a kalapjuk. Nem a kokárdában, és nem a pálinkában találhat, hanem itt, a szívedben.